Kisgida! Kisgida! Szólj hozzá! Hívogasd! Kisgida! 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 Emmó nénédre mindig számíthatsz, Kisgida. Állj! El a kezekkel! Ez magállagsértés! A balatoni törvénykönyv szerint, amennyiben egy manó 2 teljes napnál többet tölt egy elhagyott oduban, annak az odunak a tulajdonát automatice megszerzi. Úgyhogy ebből mi következik? Na? Húzz el! De hát ez a nagynéném, Echo háza. Ó, ezt bárki mondhatja. Jobban teszed, hogyha elkotrodsz. Mert ha nem... Akkor olyat kapsz, hogy azt is bekötözik, akinek elmeséled. Én téged már láttalak valahol. Te vagy Tramini, az egéri domár. Helka? Itt, kint? Az lehetetlen. Mi történik? Ezek itt vannak. El kell tűnnöm innen.